Sziasztok! Rajzoljunk együtt karácsonyfadíszt! Rajzoljunk egy nagy kört. Segítségképpen kijelölök 4 pontot, és ezeket fogom egy ívelt vonallal összekötni. A kör tetejére húzzunk 2 függőleges vonalat, majd egy ívelt vonallal összekötjük. Ennek a tetejére egy hosszabb függőleges vonal jön. Hogy igazán aranyos legyen a gömbünk, rajzoljunk neki szemeket és szájat. És most színezzük ki. Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!